Szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Fókusz Fox vetítőjében, a Magyar Mozi Mesterei című műsorunkban, amelynek mai vendége Kiss Mari. Szeretettel köszöntelek itt. Köszönöm a meghívást. Én meg köszönöm, hogy eljöttél. Ebben a műsorban arról van szó, ugye az a címe, hogy a Magyar Mozi Mesterei, hogy elhívunk nagy magyar művészeket, akik maguk is mesterek, de hát nekik is voltak mesterei. Kezdjük ezzel a beszélgetést, kik voltak a te mestereid? Ez olyan nehéz kérdés, mert van, aki egyből tudja, hogy ki volt a példaképe. Én szerettem művész kollégáimat, de nem volt előttem egy szóval tudtam példaképet föltenni magam előtt. Most így az életem hulláma, hogy lefelé megy, most van egy példaképem, de ő nem színész, ő egy tudós, egy Nobel-díjat, illetve nem kapta meg a Nobel-díjat. Én most az ő sorsát teszem színpadra a Rózsavölgyi Szalonban, és az a sors, amit ő átélt és vitt, az olyan példaértékű, és valójában ő az, akire szoktam gondolni, amikor elvesztem az erőt a világgal szemben. De egyébként csak azért, mert amikor fiatal voltam, persze minden nagy színész csodáltam körülöttem, hát olyan óriások voltak, a Sota Irén, Dajka Margitka, akikkel én játszhattam, Rutkai Éva, akivel nem játszottam, de személyes találkozásaim voltak vele. A fiatal kolléganőim akkor, a Bánsági Ildikó, aki csodálatos volt filmen, gyönyörű. De nem éreztem azt, hogy mi hasonlítanánk. Tehát, és az volt a szerencsés, hogy mindannyian másak voltunk. Igen, de hogy a tanáraidra gondolok, például a főiskolára, hogy ott volt-e valamilyen meghatározó? Az én osztályfőnököm Békés András volt, és Kerényi Imre, és Montág Imre volt a beszédtanárom, és tehát ők természetesen nagyon jól neveltek minket. Sok lehetőséget adtak, és mi természetesen kellőképpen pimaszak voltunk. Tehát ahogy az kell egy fiatal diáktól, amikor az ember már akkor, amikor harmadéves, nem értett egyet a tanáraival, és mindent másképp szeretett volna, és minden, amit ők mondtak, az természetesen avit volt, de amit mi gondoltunk, az jó volt. Hát ahogy az kell egy fiatal színésznek, vagy művésznek, vagy bárkinek, aki valamit akar az életben. Ami nagyon nagy húzóerő volt a színi világban, az amikor a Royal Shakespeare Company itt volt Budapesten, a Víg Színházban, és a Peter Brook rendezte a Szent Ivánéi Álmot. Az döbbenetes hatással volt rám. Beengedtek minket a nézőtérre, a nézőtéri felügyelők, és ez annyira szép rendelkezése volt a színházigazgatóknak, hogy a főiskolás minden előadást megnézhet, és meg kell segíteni, hogy ő bejuthasson. És emlékszem, hogy mi akkor fönn a legtetején, én mind a 3 előadást láttam, lépcsőn ülve, olyan sokan voltunk, az döbbenetes erővel hatott rám, hogy milyen tud lenni a színház. A filmek meg természetesen akkor mi Bergmant, Fellinit, Antonionit, Truffaut, Godardt követtük, és hát az nem számított, aki ezeket a filmeket. És hát a cseh új hullámot, a Jiří Mencelt, a Jiří Mencel filmjét, azt hiszem gimnazista voltam, amikor láttam, és mi a Szigorúan ellenőrzött? A Szigorúan ellenőrzött vonatot, amire ugye ő Oscar-díjat kapott. Igen. És hát a nagy élmény volt vele a találkozás személyesen, és nagyon meghatott, hogy eljött engem megnézni Dunaújvárosba színpadon, amiben az volt a bájos, mert akkor a Katona József Színházban játszott
hiszem hoztak egy előadást, vagy rendezett. Csino Herné Klub, azt hiszem, úgy hívták igen, és lejöttek Dunaújvárosba megnézni a Zsámbéki Gábor rendezését, a Dühöngő ifjúságot, amit a Cserhalmival játszottunk, és egy felvonást végigbírt, ami az is csodálatos volt, tehát jó, hogy persze egy rendező ismeri, hát akkor nagyon divatos darab volt, és játszottuk, és de hát végül is nem értett belőle egy szót sem, tehát, de fél egy felvonás végignézett. Azért ez szép dolog. Úgyhogy valójában ezek hatottak rám. És az osztálytársaid a színművészetén? Az az igazság, hogy az útjaink külön váltak, tehát hogy helyes osztály voltunk, de én... Jablonka József, ugye oda járt például? A Gyabi, Maszlai Pisti, Menszátor Magdolna és a Rácz Tibor. Így maradtunk. Azt hiszem, mert sajnos elvesztettünk az osztályból kollégákat, akik nincsenek már köztünk. Egy osztálytársnőm Amerikában él, és nagyon tehetséges kerámikus. Nagyon jól menő kerámikus. Többi, aki nincs, az tragikus életek vannak, és azt nem is szeretném. Ja igen, Soproni Ágival is együtt jártál. Igen. Kijártad a főiskolát, bekerültél rögtön a Madárszínházba, ha jól emlékszem. Igen. Igen, és nagyon hamar kaptál egy filmszerepet Gazdag Gyulától, ugye? Igen. Igen, a Bástyás sétány 74, az az első filmed, ugye? Az az első nagy filmem, igen. Az az első mozifilm, mert volt tévéfilm már harmadéves koromban. Ez negyedév előtti nyáron volt, igen, amikor... És hogy kerültél oda, mert ott csupa kaposvári színész van? Ennek úgy van valami sztoria? Oda, hogy kihívtak, igen, hogy ő Gazdag Gyula szeretne látni, szeretne találkozni velem, és akkor Ragályi Elemér látott engem a MAFilm, tehát a Kína placon, tehát az udvaron. Aha. És de tudom, én akkor kaptam az udvarlomtól, aki egy nagyon tehetséges filmes volt, és tudod, azért a filmesek ismerik egymást, igen. És akkor főiskolás volt, és igazán nagy neve volt már akkor, és a Gábor hozott nekem Londonból egy farmer csizmát, tudod, akkor ez szóval, nem nagyon mertem felvenni, mert tudod, akkor az a tevetalp volt, tudod, igen, tehát igen, a talpa ekkora, és a sarka ekkora, és ahhoz hozott nekem egy szakadt farmert, ami szintén megdöbbentett mindenkit a buszon. Aha. Tehát, hogy ott olyan megjegyzéseket kaptam, voltak rá, tudod, volt a hippi időszak. Igen. Hát a hippi, én is hippi, mindannyian hippik voltunk a főiskolán, nyilván, tehát csak Kamilla koszorú nem volt a fejünkön, de hippik voltunk. És akkor azt gondolom, hogy ez olyan melbevágó lehetett nekik ez a látvány, hogy, de itt a farmercsizma benne is van a filmben, tehát valójában abba játszom, abba jövök ki a futószalagon, amikor állunk sorban, és az van rajtam. És szerintem azt a farmer csizmám nyerte meg azt a szerepet. Nekem olyan extravagáns volt a hosszú haj is, és a farmer csizma. Tehát a szakadt farmer szoknya és farmer csizma, ez hozta nekem a szerepet. Úgyhogy de nagyon, nagyon jó volt, és hát a Gazdag Gyula egy csodálatos ember volt. Tehát az egy óriási elmélet. Igen. Ja, csak te vagy az. Majd meghaltam a rémülettől. Akinek tiszta a lelkiismeret, annak nincs mitől félnie. Nem, dehogy. Csak azt hittem, felfedték a rejtekhelyemet. Fel is vették. Hallott valamit? Kicsoda? Csak én. Maga. Hát az egészen más. Miért lenne más? Én is elárulhatom bárkinek. De Kegyed nem fogja. Én tudom. Kegyed kezdettől fogva olyan kedves a szívemnek. Igazán? Jaj. Én sem mondhatnám, hogy maga ellenszenves nekem. Nem játszik velem? Ugye nem? Mondja, hogy nem. Én úgy vágyom a szerelemre. Ez az egyetlen, ami hiányzik az életemből. Meghitt, gyöngéd érzelem. Meleg családi fészek, ahová elbújhatnánk a világ elől.
Tehát akkor ez az első, és akkor mire emlékszel következő nagy? Volt az Azonosítás, ugye? Lugosi Lászlónak a filmje. Igen. A Cserhalmi Főszerezt, azóta nem láttam. De találkoztam Lugosi Lacival a András Feri temetésén, és olyan jó volt őt látni, és azt mondta, hogy ugyanazok a szemeim, mint akkor voltak. Igen, nagyon kedves tőle. Nem, hát nem sokat változtál, az biztos. Hát tudod, de attól függ, van-e rajtad szemüveg? Nincs rajtad szemüveg. Mert én rajta, amikor nincs szemüveg, és látom magam a tükörbe, tudod, ugye a kirakatban, vagy a tükörben, és azt mondom, egész jó. És fölhőzöm a szemüveget, és akkor, de hát ez az élet. Ez az élet. Engem egyáltalán nem zavar, megmondom őszintén, nem is gondolok semmiféle olyanra, hogy hozzányúlni az arcomhoz, mert annyira az ember elveszti azt, amit addig hordozott. Igen. És a másik az, hogy hát lehetetlen versenyezni a 20 évvel fiatalabbnál. Az a természetes, hogy ő annyi, én meg ennyi. Igen, és akkor egy nagy dolog volt, azt gondolom, a Szomjas Györggyel való találkozás. Igen, akkor én Londonból jöttem vissza. Igen, te férhez mentél, igen, ugye? És kimentél Angliába. Ez voltam. se egy hétköznapi sors. Nem, igen. És pláne, hogy visszajöttél. Igen, és hogy egy filmrendező volt a férjem akkor. Tehát nagyon izgalmas volt. Valójában az alapozta meg a vámmentes házasságot, amit a Zsombolyai rendezett. Tehát abban vannak személyes történetek. Arra majd térjünk vissza, jó. Kicsit haladjunk kronológiába, tehát most a rossz emberekről beszélünk egy kicsit, ahol ezt már mondtam neked a telefonban, hogy számomra ez egy ilyen alapemlék, hogy a parasztasszony, akit játszol, megy az erdőbe, viszi a kaját, viszi az ételt igen, nem is kosárszom, csak egy batyú. Batyút visz, és akkor egyszer csak legugol, pisil, és tovább megy. Igen. Ez rám, nem tudom, tehát máig hat, hogy semmi faxni, semmi bugyi, semmi, ez pisil és megy. Hát ahogy ahogy azért hogy is mondjam, valaha én bükkaranyosan születtem, az egy igazi, csodálatos kis bükk aljai falu, mint a mesében olyan volt, tehát patak, rét, erdő, szőlőhegyek, a bükknek a mészkő, ahogy a fehér folt, és a legszebb, tehát a temető az a falu közepén, de egy dombon, tehát ha a temetőben vagy, akkor te fönt vagy, és 2 templomtornyot látsz, és a bükköt. Mesebeli. És valójában hát ez volt az élet. És te is ilyen családból jössz egyébként? Én 5 éves voltam, amikor elhagytuk Bükkaranyost, mert a szüleim úgy gondolták, hogy 3 gyereket nevelnek, és szerették volna, ha tanulunk, mert ők nagyon szerettek volna tanulni. De hát akkor azt nem volt lehetőség. És azért költöztek olyan helyre, ahol jó a vasúti közlekedés, mert hogy az mindenhova el lehet jutni. Értem. És ezért mentünk Nyégletházára, de hát a gyökerek azok ott voltak Bükkaranyoson, és én bennem erősen élnek azok a hagyományok, amiket ott megtapasztaltam, és hát persze, hát a falusi asszonyok, hogyne, hát a kis ingecske, nem tudom, nyáron, a flokonszoknya, egyébként nagyon kellemes viselet volt. Tehát, és az is úgy földgyűrve, tudod, hát ha meleg van, hátra nincs kendő, nem vettek föl kendőt, tehát ugye a fonal, de az ősz asszonyok is. Igen, hát ez jó, persze nyilván, amikor a nénik, asszonyok mentek, akkor az ember mindig körbenézett, tehát persze engem a kamera látott, és így aztán mindenki, aki megnézi a filmet, de hát persze, amikor hát nem volt angol WC a szőlőhegyen, meg a réten, igen, meg a hol is, a Bükkaranyoson, ami a Fájrészre jártunk kapálni, az a lakóhelyünktől körülbelül, mikor Nyéklántázán laktunk, és gyerekek voltunk, és mentünk kapálni az anyukámmal, és mindenkinek volt a saját kapály, amit úgy persze szórakozásból húztunk magunk után, de hát gyalogoltál 1,5 órát, míg odaértél.
és utána ugye a kapálás tűzőnapon egy nagy fa volt, ahol ebéd után lehetett megpihenni és szúnyókálni, és én a forrásról hordtam fel a családnak a vizet. És amikor befejeztük a napot, akkor az anyukám megkérdezte tőlünk, hogy na gyerekek, mi jobb, kapálni vagy tanulni? Mindannyian nagyon tudtuk. De nagyon hálás vagyok nekik azért, hogy én ezeket megtapasztaltam. Hát igen, ez tehát, nagyon fontos, hogy most ahol lakunk, itt Máriaremetén, én magam is termelek, mert szerintem a közösség, vagy az összetartozás a természettel, az erősíti az ember lelkét. Úgyhogy én így maradok egyben. És milyen volt egyébként a Rossz emberek? A Rossz embereket forgatni? Hát izgalmas volt, ha visszagondolok, fárasztó, mert ez egy nyári forgatás volt. 1 hónapig forgattuk, azt hiszem, Balatonfelvidék, amivel én először találkoztam, tehát én Borsod megyei lány vagyok, és persze minden fiatal vágyott a Balatonra, és akkor ez is nagyon jó volt, és Dorottyával laktunk egy ilyen kis házban, amit Udvaros Dorottyával, nagyon jól éreztük magunkat, de egyébként persze, hogy fárasztott a körülmények akkor azért nem volt, tehát ez nem úgy ment akkor, mint manapság, hogy 5-6 lakókocsi, hogy nem tudom, légkondicionáló rendszer. Nem, hát sminkeltek minket valahol, és nem is tudom, a szemben a faluban is kivittek autóval, de a korrekció az kín volt, persze, egy völgyben forgattunk. De én szerintem mindenki nagyon jól érezte magát. A Szomjas az is egy nagyon helyes ember volt. Az is egy tüneményes, igen, és a Halász Misi volt, Halász Mihály volt az operatőr. Ott nekem egyetlen egy nagy nehézségem volt a lövés, tehát amikor a végén, ugye az volt a Gyuri kérése, hogy ne pislogjak. Na de hát hogy? Hát mikor, először is én iszonyúan félek a fegyverektől, tehát hogy nekem az elsütni, hogy egy puskát, az nem volt könnyű, és úgy gyakoroltak velem, persze. Tehát ott volt a fegyverszakértő, hát ezek azért komoly dolgok. Gyorsan elmondjuk a nézőknek, hogy ez is az Eastern nevezetű műfaj, amit a Szomjas talált ki. Igen. A magyar western, ez betyárokról szól ez a film, ez a Rossz emberek. Előtte volt a Talpunk alatt, Fütyül a szél, és utána, de azt gondolom, hogy nagyon szép film, az gyönyörűen fényképezett, igen, nagyon színészileg jól meg van csinálva, nagyon míves munka, és hát a gyönyörű a zenéje, és megrázó, nagyon megrázó film. Én Soronfai József felesége vagyok, akit üldöz kelencsérrel a főszolgabíró úr. Könyörgöm, hallgasson meg, hazajönne az én uram a kegyelemért, mert megbánta szörnyen gonosz életét. Megtenné, hogy az őtet is félelembe tartó társait kézre juttatná. Könyörgök, főszolgabíró úr, eszközölje ki a kegyelmet az uramnak. Főszolgabíró úr, lehet? Meg lehet ezt tenni még? Lehet. Keresd a módját. Na, akkor most meséljük gyorsan el a vámmentes házasságot, meg a te tapasztalataidat. Zsombolyai János filmje ez, amiben te, mármint Magyar Marinak hívják, még ez is hasonlít egy kicsit, a főszereplőt névházasságot akar kötni, mert hogy a Svédországban élő fiújához ki tudjon menni. Igen. A vasfüggöny mögül. Ez volt a hozzáadott történet, tehát nem ez stimmelt az én életemben, hanem bizonyos betétek, nem tudom, tehát akkor azért az elég bonyolult volt, ez azt jelentette, hogy kitelepülsz, elhagyom Magyarországot. Ettől már egy olyan érzés volt, úgy is bántak veled, mint egy minimum elhagyod a hazádat, fúj, tudod, és akkor mindenféle papír, kitelepülsz, a könyveket le kell adni, hogy mit viszek magammal,
van. Tehát hogy ez veled történt, tehát velem, teljesen igen. Hivatalosan mentél ki. Én akkor, amikor férjhez mentem, igen, ez itt annyira csodálatos, hogy az Európai Unió tagja vagyunk, mert az, hogy szabadon mehetsz, azt a fiataloknak ez természetes, de nekünk ez nem volt az. Szóval vannak benne jelenetek, amik persze, amiket én adtam át Zsombajai Jánosnak, a Zsombinak, mert mi így jó barátok lettünk Zsombinak, és akkor azok benne vannak a filmben. De igazából 3 főszereplője van. Igen, tehát igen. Margita Jág és Esztergál és Cecília. Tehát mind a 3-an, és mind a 3-an megkaptuk a legjobb női alakításdíjat megosztva Chicagóban. Ehhez gratulálok is, mert tényleg egy remek film ez a Vámmentes házasság, és pláne akkoriban, amikor kicsit olyan komorak voltak a magyar filmek, ez annyira üdítően hatott. Hello, Becca! Ciao, Becca! Welcome. Thank you very much. Ciao, Becca! It's nice to see you. How do you do? How do you do? Welcome to Finland. Your hair is... Yes, just a little bit. Everything is okay, so nobody knows anything. Oh, I'm sorry. Let's go to my car. I have it down here. Hol vagyunk, gyerekek? Hol vagyunk? Suomiban. Meghódítjuk az országot, lányok. Becca, we are very, very happy and we are very... And thank you. Be careful. És akkor te nagyon népszerű voltál, tehát hogy akkor egymás után kaptad azért a nagy szerepeket filmekben. Például ott volt a Szerető. Igen. Ami azt sem nagyon lehetett látni, mi most vetítjük a magyar mozik Igen, azt tudom, igen. Igen, azt Kovács András rendezte. Kovács András rendezte. Igen, ő más filmre készült. Ó, na ezt meséld el, mert nem tudok semmit. De szóval tudom, hogy másra készült, és arra valahogy vagy nem kapott pénzt, vagy nem kapott engedélyt. Aha. És akkor jött be neki, akkor gondolta ezt a szerelmes témát. Igen, nagyon fura, mert ő mindig ilyen nagyon-nagyon erősen közéleti, meg történelmi filmeket csinált, és hogy csinál egy ilyen férfi-nő kapcsolatfilmet, ez engem kimondottan meglepett akkor. Igen, minket is, tehát hogy ez elég zavarba, azért ebben vannak olyan intim jelenetek, de ezt egyébként akkor a filmben mindig nagyon, nagyon finoman kezelték, tehát ennek meg volt a technikája, meg voltak az emberek, tehát hogy ezeket a finom részeket nagyon szépen vették fel. Igen, ez tehát nem volt könnyű leforgatni, de ami érdekes, ami nekem érdekes, az, hogy akkor, nem tudom, nem igazán álltak mellé a kritikusok. Tehát olvastam 1-2 kritikát az Ésben, meg itt-ott, akik nem voltak, nem szerették a filmet, mert szerettek engem sem, és viszont itt volt egy amerikai kritikus, és ezt egy színházi kritikus nőtől tudom, aki kapcsolatban volt vele, ő viszont nagyon el volt varázsolva a filmtől is, és a színészektől is. Hogy ez mennyire érdekes, hogy a kritikusok hogy viszonyulnak valakihez? Hát nyilván berakták a fejükbe egy ilyen fachba, és a Kovács András az a hideg napok, meg a falak, meg a nagy közéleti vitatkozó ember, és akkor most mit akar ez itt? Biztos, de az érdekes, hogy ugye nem is vetítették a filmet, nem ismételték évekig. Ja, tévében, mert moziba ment, vagy legalábbis én ott vagy filmszemén láttam. Akkor, de hogy úgy értem, hogy nem jött be a televízióba, nem ment, mint ott a Vámmentes házasság, ment 1000-szer, ment milyen az a Szeleburdi vakáció 1000-szer, de az nem. Viszont találkoztam fiatalokkal, akik a filmszakra jártak valahol, az eltére, és nagyon sokszor megállítottak, hogy ők ezt látták, ezt a filmet, és hogy mennyire tetszett nekik, és nagyon meg voltam hatódva, mert tőlük kaptak a legértelmesebb és legszerethetőbb kritikát. Igen, szerintem is nagyon, hogy is mondjam, emberi, meg ilyen elég valóságos a probléma. Igen. Azt gondolom. Szeretlek.
Ez az egy biztos. Örültem, hogy nem utaztál el, nem hagytál itt. Nem szólhattam bele a döntésedbe. Beleszólhatsz. Nem kötelez semmire. Nem akartalak befolyásolni. Szép tőled. Miért gúnyolódsz? Tiszteletben tartjuk egymás függetlenségét. Azért van egy kis különbség a kettőnk függetlensége között, nem gondolod? Jó, hogy egy év után végre nyíltan beszélhetünk erről. Én azt hittem, eddig is nyíltan beszéltünk mindenről. Tartottuk magunkat ahhoz, amin egyelőre nem tudok változtatni. Én sose vártam, hogy feleségül végy, vagy hogy mentegetősz, hogy miért nem akarsz. Nem tudlak. Nem tudsz. Elhiszem. De hát akkor mit akarok? Lehet olyasmit, amit egy szerető nem is várhat el. Nem vagy a szeretőm. Nagyon jól tudod. Nem a szeretőm vagy. Bánt a szó. Téged bánt a szó, pedig szép szó. Te annyi mindent tudsz a világról. A nőkről, meg rólam. Hogy lehet, hogy azt nem tudod, hogy a szerelemben a kölcsönös kiszolgáltatottság a legnagyobb kerítő és megtartó? Látod, ezért akartam elutazni. És ha elmegyek, ezért megyek el, mert a mi kiszolgáltatottságunk soha nem lehet kölcsönös. És akkor még jött ez a Szeleburdi vakáció, ahol ez gyerekfilm, és erről mesélj meg egy kicsit, Palásti György. Hát akkor én 2 filmet forgattam. Aha. Tehát volt egy tévéfilm, Gyere hozzám feleségül, amit a Horváth Péter rendezett, és aznak volt egy ütközése a gyártásban. Beleegyezett a 2 produkció, hogyha bírom, mert tudod, tehát, hogy van egy gyártási terv, és az nem úgy van, hogy akkor elcsúsztatom. Tehát az egy nagyon ritka dolog, hogy csúszni lehet, de elfogadták, hogy ha én kibírom, akkor eljátszhatom mind a 2. Tehát 1 hétig úgy forgattam, hogy nappal a Szeleburdi vakáció, és éjjel Gyere hozzám feleségülnek a jelenetei, és hát ott 1 hétig ilyen 2-3 óránkat aludtam. Amiben az volt a döbbenetes, hogy az átállások, tudod, amikor forgatunk, és átállások vannak, világítás, javítás, mink, igazít, nem tudom, ruha, fény, és mindig mondják, hogy 5 perc az egész, majd 5 perc. Én megmondom, hogy akkorákat aludtam, ez soha nem 5 perc, tudod, a világítás, korrekció sem 5 perc, soha, hanem nagyon sokszor fél óra. Jó napot kívánok! Jó napot! Van itt valami Ramona nevű csónak? Hajó az, nem csónak. Csókolom? Ez az. Faragó Ferencet keresem. Apa, keresnek! Ferikém, ez az úr keres! Maguk mindenre az egy csónakra vannak? A Ramona hajó, 2 kabinja is van. Innen nem látszik, de nagyon komfortos. Jó napot kívánok, Faragó Ferenc. Balogh, a tanácsból jöttem. Itt tessék aláírni. Azért igazán kár volt ide fáradnia. 3 hétig itt leszünk, bemehettünk volna az engedélyért a faluba is. Megkínálhatom valami üdítővel? Köszönöm, az jól fog esni. Azért kellett kézbesíteni, mert 24 órára hatályos. Mit mond? 24 órán belül végre kell hajtani. Még egy pohárral? Nagyon jól esett. Mi az a sürgős határozat, apa? Vagy befizetünk 20 000 forint adóhátralékot, és akkor hajónak minősül a Ramona, vagy nem fizetünk be, és akkor elvontatják. Mert nem hajó, hanem stég. 24 órán belül. Rendet kell csinálni a parton, kérem. Környezetvédelem is van. És akkor jön a nagy generáció, amiről muszáj beszélnünk sokat, András Ferenc filmje, amiben, nem tudom, az nekem annyira ikonikus, az az egész szereped, a bolt, amit vezetsz, és a sok baba, igen. amelyiknek mind Kismari arca van. Igen, azt egy képzőművész, egy szobrászművész csinálta, aki akkor a képzőművészeti főiskolának a tanára volt, tehát az porcelánfej.
és van belőle 2 nekem is, egy haj nélkül, és van egy hajas. Ezt sikerült megmenteni, mert valahogy eltűntek a babák, mire vége lett a forgatásnak, de én akkor már az András Ferivel dolgoztam. Volt egy nagyszerű tévéfilmje, a végkiárusítás. Igen. Végkiárusítás, amiben hát imádtam azt a karaktert, oda kocsmáros nő, akinek a feje búbjáig ki van sminkelve az arca, tehát hogy is nagyokat pislog, de az akkori filmrendezőkben az volt a csodálatos, hogy a kis szereplőket, a karaktereket, a mellékszereplőket a baráti körükből válogatták. Most ők abban az időben, biztos emlékszel rá, egész Budapestet ismerték. Tehát, hogy akkor ismerték a birkózókat, a boxolókat, az autóversenyőt, a motorosokat, nem tudom, tehát, hogy a lecsúszott embereket, a nehéz, tehát az alkoholista, esetleg alkoholista szobász, hogy ezek az emberek hozták a karaktereket, tudod? Tehát, és ettől nagyon sok film és tévéfilm hiteles, mert ők vannak benne, és izgalmas. Tehát most bocsánat, nem akarom a statisztériát megbántani, de hogy ettől volt kapcsolatuk, volt a rendezőnek kapcsolata, ismerte azt az embert, és ezért ki tudta hozni belőle azt a tekintetet, ami kellett. És igen, tehát, hogy a nagy generáció, ugye azt sokan nem gondoltak, a cím nagyon ironikus. Tehát ez ugye nem arról szól, hogy micsoda generáció, olyan aranyosak az emberek, amikor reagálnak a Facebookon, vagy mitől nagy generáció az is volt olyan, vagy nem, ez nagyon ironikus. És ezt a filmet azért többször láttam, a Ferivel való riportok miatt, beszélgetések miatt, és az elemzések miatt, és ez egy nagyon megrázó film. Nagyon megrázó a mi fiatalságunkról, amikor valamire nagyon vágytunk, valamiben reméltünk, amit hittünk, amit szerettünk volna, akkor indult majdnem egy változás, a butikvilág, de még nem tudták kijutni külföldre. És a nő visszajön, az én karakterem visszajön Amerikából, és ott marad a Cserhalmi Gyuri által játszott karakter, és ott marad a közös kislányunk. És ugye a kérdés, hogy hagyhatja el egy anya a gyerekét. És én, hogy éltem külföldön, és ugye a másik, hogy a Gyuri karakterének az élet nem sikerült. Tehát az a vágy, ami miatt ment, ahogy rengeteg magyar fiatal disszidensnek nem sikerült az élet kín. Nem tudott elszakadni, nem jött a karrier, nagyon kevés embernek jött. Nagyon sokan drámai körülmények között haltak meg, nagyon sokat bekapott a maffia, a kábítószerkereskedelem, amiről mi itt nem tudtunk. Amiről mi nem tudtunk, hogy az a világ ennyire csúnya. Másnak, mi láttuk a filmeket, és szeretted volna látni. És megtapasztalni, hogy ott volt az Easy Rider, ugye ezek az ikonikus filmek az én fiatalságomban. Szelíd motorosok, igen. Igen, a szelíd motorosok. Igen. Tehát ezek... Tehát azoknak se esül el valami jól a végül az életük. Nem, az borzasztó, hát is Woodstock, és tudod, tehát Jimi Hendrix, Janis Joplin, igen. Tehát ezek... Ezeknek se, egyiknek se. Nem, de hát az ideálok, igen. Igen. És ebben az a szomorú, és én úgy döntöttem, hogy a karakterem azért hagyja ott a kislányát, mert ahova születsz, és ahol a gyerekkorodat, fiatalságodat eltöltött, te már azzá válsz. Good morning, I'm Mary Lou.
Szervusz. Mary Lou vagyok. Akarsz egy babát magadnak? Nem, nem tetszenek. Akkor mit akarsz itt? Mary Lou vagyok. Tényleg? Ez meg micsoda név? Amerikai. Nem tudtak a szüleid rendes nevet adni? Nem tetszik? Nem. Apám nevezett el Mary Lou-nak. És a mamád is így hív? Mamám? Nem. Na látod. És mi a rendes neved? Mary. Te nem vagy magyar? Amerikai vagyok. És hogy jöttél ide? Apám beküldött, azt mondta, hogy jöjjek ide, mondjam a nevem, köszönjek. És a papád itt van? Igen, itt kint. És akkor eljött a rendszerváltás, és utána azért már nem, még a Potyautasokban játszottál, ugye? Igen, játszottam tévéfilmekben, játszottam, igen, Potyautasok, nem emlékszem. Nem nagyon, igen. Nem, de tévéfilmek de színházban viszont folyamatosan ott nagyon... Abszolút, igen, tehát igen. hogy az természetes, hogy hát ez egy kis ország, és mindig lesznek följövő arcok, nem azt mondom, hogy csillagok, arcok, akik valamit hordoznak és tükröznek, és ők képviselnek valamit. Tehát, ja, mégis volt a K.O., a Rényi Tamás. Ja, a K.O., igen, de az még a 76. Igen, csak azért akartam, hogy a Rényi Tamásra gondoljunk egy picit. Gondoljunk, igen, azt is nagyon szeretném már végre megszerezni a Magyar Mozi TV-nek, de valamiért nem sikerült, de dolgozom rajta. De egyébként én számomra ezek nagyon jó munkák voltak, nekem nem hiányzik semmi, tehát hogy persze én azt gondolom, hogy egy színésznek a hullámhegyek, hullámvölgyek. Biztos van olyan színész, akinek sikerül hegyekről hegyekre átugrania, de azt gondolom, kevés, hogy kell az, hogy megtapasztald, hogy hol van a lent, mert onnan följönni viszont csodálatos. Tehát én igen, játszottam színházban, és aztán elhagytam Budapestet, ami Szombathelyre mentél Szombathelyre, igen, alapítani. 2 lóval költöztem le, és mert a családom úgy érezte, hogy azért 53 éves koromban nehéz lesz a váltás, és hogy legyen ott valami az életemből. Tehát, hogy én azért nem éltem meg rosszul a éppen sikertelenséget, mert én minden nap lóra ültem. Tehát, hogy nekem volt feladatom, én minden nap lovagoltam, az én férjem versenyzett, és alá bemelegítettem a lovakat. Tehát, hogy azt se tagadom, hogy fiatal színésznő koromban volt úgy, hogy nem vállaltam el egy főszerepet a televízióban, mert az edzéstervekkel ütközött volna. Tehát, hogy akkor nem tudtam volna folytatni azt a munkát, amit kellett, és nekem akkor az fontosabb volt, mint az a szerep. És ennek is örülök, hogy ez így volt, mert nagyon közel kerültem ehhez a világhoz, és az nagyon, nagyon gazdag, amit ad. Az nagyon sok tud lenni. Egyébként forgattam egy filmet, 53 éves voltam, amikor a Muducó Kornél készült a Deltával, és abban én játszottam, tehát leforgattam tavasszal a jeleneteket, de a Lajos meghalt, Bertók Lajos volt a főszereplője, és akkor Kornél ezt a Duna-deltában, Romániában forgattuk, és nagyon logikusan a filmrendező úgy döntött, hogy újra forgatja. Lajkó Félixsel, igen, ami természetesen abszolút elfogadható. És amiért nagyon sajnálom, nem én, hanem mert a Lajos csodálatos színész volt, Bertók Lajos, és hogy sajnálom, hogy nem maradt fenn ő ebben a filmben. De azért játszottál te például a Tanárban nem is olyan régen az igen, RTL. Az egy jó sorozat volt, szerep volt neked. Igen, az egy jó sorozat volt. Nem vágyom játszani sorozatokban. Ez úgy gondolom, hogy hasznos
sorozat. Nézem a kollégáimat, néha nagyon aranyosak, csak a sorozatkészítés egész más műfaj, mint egy hát attól, nagy film. Igen, de attól függ, hogy ilyen napi sorozat, vagy pedig más, tehát hogy többféle dolog van. Igen, de azt gondolom, hogy eleve más. Tehát, hogy ez a sorozat az gyártás. Az nem művészet. Bocsánat, hogy ezt... Jó, értem. Tehát, hogy az egy szükséges, ott egy meghatározott tempó van, meghatározott idő, meghatározott pénz, ott nem fér bele, hogy azért, mert a tekinteted nem tükrözött semmit, fölvesszük 10-szer. Azért van szerintem olyan sorozat, ilyen HBO sorozatok között van igen, olyan. Igen, biztos. Például az Aranyélet, az például én szerintem ilyen volt. Én nem követem, tehát az az igazság, hogy én nekem erre, ez valahogy nem fér bele az életembe, hogy kövessem, hogy az előadások, ha játszom színházban, én nem rögzítem, nem nézek igazából semmilyen sorozatot. A szíved joga. Na és akkor kicsit beszéljünk a jövőről, hogy milyen terveid vannak. Lovak? Én nekem Szombathely nagyon nagy örömöket adott. Tehát ott olyan rendezőkkel dolgoztam, akikkel mindig vágytam. Jeles Andrással, aki ugye egy csodálatos filmrendező, és filmes szemmel teszi fel a darabokat is, és ezért azok nagyon különlegesek, és szépek. És hát Mohácsival, Alföldi Robival, nagyon jó rendező, Valló Péterrel, fiatalokkal, nagyon izgalmas volt, nagyon tehetséges színészek vannak vidéken. Örülök, hogy ott voltam, mert erről igyekszem sokat beszélni, mert valahogy ez a nagyon szeretett Magyarország, ami nem is nagy terület, annyira Budapest központú. Tehát ha te elhagyod Budapestet, szinte megszűnsz. Ami azért szomorú, mert nagyon értékes emberek vannak, sok helyen. És tehát a lényeg az, hogy 11 évet eltöltöttem, a lovaim ott voltak pár évig velem, egy nagyszerű rovardában, Sorkifaludon, és utána én forgattam tavaly előtt. Előtte a Rudolf Oliver egy nagyon izgalmas vizsgafilmet csinált, amiben én játszottam, az egy 45 perces film, tehát azt mondhatnám, hogy egy nem is kis film, tehát egy köztes film, nagyon izgalmas, Kaktuszember címmel, már volt külföldi fesztiválokon, és forgattam a Diszfóriát, az is egy alternatív, egy fiatal rendező csinálta, a Nagyborús Levente, és ezeket én nagyon szeretem, mert az, aki tehát, hogy ott ugyanazt kapom, mint amikor fiatal voltam, tehát ugyanazt a cizelláló, erős odaadást mindenkitől, fiatalok, a stábtagok, a smink, a hang, mindenki kezdő az elején, és ott van a hit, meg a remény, hogy most megcsináljuk. És én nagyon, nagyon szeretek velük dolgozni, és utána még játszottam Szombatán, amikor fölhívott egy kedves casting direktor, hogy szeretné, itt van egy dán rendező, és szeretné, ha bejönni, de mondtam, hogy én nem megyek castingra, 2 nem, már én nem szeretnék semmiféle találkozást, de ő annyira erőszakos volt, és olyan tehetséges, mint casting, egyébként színésznő is, hogy rávett, és végül is egy nagyszerű munka volt, amit tavaly előtt forgattunk, a filmnek az utómunkálatai zajlanak, mert tehát Stranger, ez a címe a filmnek, és egy olyan nyelven játszódik, ami nem létező már, mert ez 6000 évvel ezelőtti történet, és ezért az északi nyelveknek a nyelvi kultúrájából kiásott, nyelvtörténeti alapon nyugvó. Ez a kedvencem, ez a kedvencem. Igen, tehát hogy a szókincse.
És ezt, tehát hogy ez egy nagyon-nagyon komoly munka volt. Volt, amikor úgy éreztem, hogy ezt képtelenség megtanulni, és ezért ezt a filmet mindenütt feliratozzák. Tehát ez egy nem élő nyelv, amit meg kellett De egy létező nyelv, ami kihalt, vagy pedig egy rekonstruált tehát hogy mondjam, azt gondolom, használ létező szavakat a kihalt népek, kihalt nyelveknek az alapjaiból. Aha. És ezt lehet majd látni valahol? Hát remélem. Szerintem. Most azt gondolom, hogy illetve úgy azok az információim, hogy egy fesztiválon készülnek bemutatni, de hát gondold el, hogy feliratozni kell minden olyan nyelvre, ahova gondolom eladnák. Tehát, hogy ezt ugyanúgy Dániában is feliratozni kell, Angliában is, Magyarországon is feliratozni kell. Úgyhogy tehát remélem, hogy bemutatjuk. Tehát nem marad dobozban. Ebben nincs olyan politikai. Van benne üzenet, a történet nagyon szép, van benne üzenet, de az a világ mindenségnek szól. Jó, hát nagyon köszönöm, hogy eljöttél. Sok jó munkát kívánok még a jövőre, és jó egészséget. Köszönöm szépen. Szegény.